Hallgassátok meg, szeretett testvéreim, Istennek szent igényét, ugyanint az írva található bibliaolvasók hallgatók szerinti mai napi új szövetségi ige szakaszban, Lukács evangéliumának első fejezetében a 67-től 80-ig a fejezet végéig terjedő versekben, hogy miképpen szól hozzánk Isten igéje, gyülekezet helyén elfoglalva hallgassátok. Erős üdvözítőt támasztott nekünk szolgájának, Dávidnak házából, ahogyan kijelentette a szent profétái által örök időktől fogva, hogy megszabadult ellenségeinktől és mindazok kezéből, akik gyűlölnek minket, hogy irgalmasan cselekedjék atyánkkal, és megemlékezzék szent szövetségéről, arról az esküről, amellyel megesküdött atyánknak, Ábrahámnak, és megadja nekünk, hogy ellenségeink kezéből megszabadulva, félelem nélkül szolgáljon neki. Szentségben és igazságban őrelődve életünk minden napján. Te pedig, kisgyermek, a magasságos profétája leszel, mert az Úr előtt jársz, hogy előkészíts az ő útján, hogy megtaníts népét az üdvösség ismeretében, bűneink bocsánata által, Istenünk könyörgő irgalmáért, amellyel meglátogat minket a felkelő fény a magasságból, hogy világítson azoknak, akik sötétségben és a halál árnyékában lakoznak, hogy ráigazítsa lábunkat a békesség útjára. A kisgyermek pedig növekedett és erősödött lélekben, és a pusztában élt egészen addig a napig, amelyen szolgálatra lépett Izraelben. A mindenki jelennek Istennek tegye áldottá az ő igének meghallását, szívünkbe fogadását, és annak megtartását, gyertek ezért imádkozni. Felséges Istenünk, mennyei édesatyánk az Úr Jézus Krisztus által, hálát adunk neked a te jó téteményeidért, hálát adunk neked ezért a mai napért, azért, mert igét készítettél a számunkra, hálát adunk azért, hogy bennünket, gyermekeiket, akkor is szeretsz, amikor mi gyarló módon ellened lázadozunk, vagy tőled elmenekülni szándékozunk. Urunk Istenünk, ne hagyj bennünket elveszni, hanem a mai napon is igény által taníts, és igény által vezess te hozzád. Kérjük, hogy hallgass meg imádságunkat, és készíts szívünket és lelkünket a te igéd meghallására. Amen. Az ige hirdetésre készülve énekeljük a 173. számú dicséretünket. A 173. dicséret így kezdődik: nem vagyunk
Áldott az Úr, Izrael Istene, hogy meglátogatta népét és váltságot szerzett neki. Kedves testvéreim az Úr Jézus Krisztusban, ez az ige Zakariás pap szájából hangzott el, akkor, amikor olyan hosszú idő után Isten megnyitotta a száját, a nyelvét, amikor már újra beszélni tudott. Mert mi is történt? Mik voltak ennek a némaságnak az előzményei? Zakariás pap és felesége már elég idősek voltak, olyan idősek, hogy hát a gyermek vállalása vagy gyermek áldásra került volna a szó vagy a téma, akkor emberileg nézve nem hogy szinte, hanem teljesen lehetetlen lett volna, hogy neki gyermekük születhessen. És Zakariás pap, amikor rákerült a szolgálat, rákerült a sor, hogy a jeruzsálemi nagytemplomban az éves engesztelő áldozatot bemutassa, amikor bement imádkozni a Szentek Szentjébe, akkor egy angyal jelent meg, az Isten angyala jelent meg előtte, és az Isten üzenetét adta át számára, hogy gyermekük fog születni. Hát szegény Zakariás pap, bármennyire is pap, mert az Isten embere volt, azért kérdések merültek fel benne, hogy hát hogy is lesz ez? Hát hogy lehetséges ez egyáltalán? Hát az Úristen jelet adott neki, hogy már pedig ez így lesz, még egy jel is lesz, az lesz a jel, hogy addig, ameddig meg nem születik a gyermek, meg ameddig a körülmetülése meg nem történik, addig nem fogsz tudni beszélni, megnyílsz. És hát így is történt, kijött a Szentek Szentjéből, kijött a templomból, és nem tudott beszélni. Hát nem egy túl kellemes jel, nem egy túl kellemes állapot. Gondoljunk csak bele mindenki a saját életében, hogyha mondjuk mától kezdve olyan 9-10 hónapon keresztül nem tudnánk megszólalni, akkor mi lenne? A diákok még talán elvickélnének ennyi időt, mert akkor nem szóbeli feladatot kellene tenni, hanem írásbeli dolgozatokat értelmes, és azzal adnának számos tudásuktól, de a hétköznapi életünkben, ha nem tudnánk beszélni, akkor hogy érintene bennünket ez? És hogy érintene bennünket, hogyha tudnánk, hogy ez az Istennek a jele arra, hogy valamit majd meg fog cselekedni. Tehát az Isten teszi velünk azt, hogy nem tudunk beszélni. Szegény Zakariás ebben az állapotban volt, hónapokon keresztül. És akkor végre megnyitja az Isten az ő száját, és újból tud beszélni. Egy nagy kérdésem, hát majdnem költői kérdésem, de azért mégsem teljesen olyan, egy kérdésem azért adódik, amely a kor kérdése, vagy hát mondhatni, minden kor kérdése is ez lehetne, hogy szoktunk mi reagálni az ilyen helyzetekre? Hogyan reagáljuk mi le ezt a helyzetet? Mit tennénk mi Zakariás helyében, amikor ennyi hosszú idő után az Isten eddig bezárta a nyelvét, a száját, nem tudott beszélni, és most újból lehet beszélni. Az a sok hónapokon keresztül felnőtt gondolat, azok az indulatok esetleg, lehet, hogy felemelnénk a kezünket az égre,
bölcs ember hozzáállását, még inkább a hívő, az Istenfélő ember hozzáállását. Semmi keserűség nem maradt a szívében, semmi kérdés nem maradt megválaszolatlan. Megszületett a gyermeke, amit Jánosnak kellett elkeresztelni, elnevezni, és megszólal, és proféciát mond. Az Isten szavát mondja, nem a saját dolgait. Azzal kezdő, hogy áldott az Úr, Izrael Istene, hogy meglátogatta népét, és váltságot szerzett neki. Tehát mi a helyes hozzáállás és lelkület akkor, amikor esetleg úgy érezzük, hogy az Úristen büntetett vagy próbáltat bennünket, amikor az első indulatunk lehet, hogy a szitkozódás vagy a vádaskodás lenne, az a helyes indulat, ha azt tudjuk mondani, amit Zakariás, áldott az Úr. Olyan nehéz sokszor meglátni, hogy az Isten valóban szeret bennünket, hogy az Isten tényleg a javunkat akarja. És hogyha ez tényleg így van, hogy az Isten szeret bennünket és a javunkat akarja, akkor egyértelmű, hogy áldott az Úr, de olyan nehéz sokszor meglátni, olyan nehéz sokszor megérteni. Mégis ez a legszebb és leghelyesebb hozzáállás, amikor azt mondjuk, hogy áldott az Úr. Valóban áldott az Úr a hétköznapi saját életünkben is, áldott az Úr a gyülekezeti életünkben is, áldott az Úr az egész világ életében. Áldott az Úr akkor is, amikor áldásokat enged megtapasztalunk, amikor megújul a templom, amikor szép istentisztelet zajlik benne. Áldott az Úr akkor is, amikor a szürke hétköznapokon dolgozni kell és tenni a dolgokat, és áldott az Úr akkor is, amikor fájdalmat kell elhordoznunk. Akár csalódást, a csalódottságot, akár vágyainknak mind benne teljesedését, akár gyászt, bármilyen fájdalmat is. Áldott az Úr. Tudom, hogy a következő néhány gondolat szinte már közhelyszámban megy, de azért mégis itt kell említeni és el kell mondani, mert ide tartozik. Izrael Istene. Áldott az Úr Izrael Istene. Hogy ez egy profécia és az ószövetségi időkből, az ószövetségi helyről szól. Tehát Izrael Istenének nevezi az Urat. Áldott az Úr Izrael Istene. Mert az Ószövetség, a régi szövetség szerint Isten Izrael Istene. Isten a zsidó Isten, a zsidó nép Istene. Őket választotta ki minden nép közül. Nem azért, mintha annyira méltóak lettek volna rá, vagy annyira kiérdemelték volna. Ez nyilvánvaló a Szentírásból is, hogy leginkább azért, mert ők lettek volna a legalkalmatlanabbak erre, vagy ők voltak a legkisebbek, a leggyengébbek, és sokszor ők lázadoztak leginkább az Isten ellen. Mégis Isten, Izrael Isten. Ez az Ószövetségnek a szövetsége, ez az Ószövetség, a régi szövetség, hogy Isten, Izrael Isten. És ezért mondja Zakariás is, hogy áldott az Úr, Izrael Isten. Nem valami más Úr, nem valami bálvány, nem valami elképzelt eszme, hanem áldott az Úr, Izrael Isten. És most, hogy mi itt vagyunk, és magyarok vagyunk, és nem zsidók, nem izraeliták, mi mégis hozzánk szólnak, és sajátunknak is érezhetjük, és éreznünk is kell ezt az igét, és ez a közhelyszámban menő tény, hogy az új szövetség, amely Krisztus által van,
Istene, mármint beteljesedett proféciát mondanánk, és úgy gondoljuk végig, nyugodtan mondhatjuk, hogy áldott az Úr a mi Istenünk. Áldott az Úr a mi Istenünk. Áldott az Úr Izrael Istene, vagyis áldott az Úr a mi Istenünk, mert mi is a lelki Izrael gyermekeink vagyunk. Miért is áldott az Úr Izrael Istene? Áldott az Úr Izrael Istene, hogy meglátogatta népét, és váltságot szerzett neki. Vagyis, hogy meglátogatta az ő népét. Az átlag ember számára az az érzésem, hogy talán az lenne a legnagyobb kérdés ezzel kapcsolatban, hogy miért kellett megváltani. Hát miért szorult Izrael népe válságra, vagy miért szorulnánk mi válságra? Hiszen minden rendben van. Jó, hát a gazdaság az kicsit olyan bajban, vagy hol kevésbé. Persze a hétköznapi élet, a kulturális élet az megy, divatok mennek, a politika az olyan, amilyen, vagy jó, vagy nem jó, vagy kevésbé jó, vagy kevésbé rossz. De úgy általában azért rendben van az ember. A mi életünk is rendben van, nem? Hát ott a család, azért néha szoktuk talán beszélni, és ha másnak karácsonyban azért felhívjuk egymást, hogy rendben vannak a dolgaink, hívők vagyunk, gondolunk is az Istenben, hogyha még úgy van, akkor a rádiót is bekapcsoljuk vasárnap, hogy az Isten tiszteletet meghallgassuk egy közvetítésről. Hát miért szorulnánk mi megváltásra? Miért kell a váltság egyáltalán? Már az első hittanórákban megtanulják a kis hittanosok, ugye a világ teremtése után Isten mindent jónak és szépen teremtett, hogy a bűn ezt a jó és szép teremtett világot megmondtotta. Ott van a bűneset, ott van az Isten ellen való lázadozás, vagy az Isten útjairól való letérés és félrelépek és elkosodás, vagy elfoglalgás annak, hogy valahogy nem teljesen az Isten útján járnak. És természetesen lehetne nagyon szigorúan a 10 parancsolatos törvény alapján most elemezni a helyzetünket mindenkinek, kinek a helyzetét. Én nem válaszolni se akarok, mert nem is tisztán. Ezt mindenki tudja, meg érzi, hogy elolvassa a Szentírásban, hogy ez most megszólított engem, vagy nem. Tehát amikor valami olyasmit olvasunk a Bibliában, akkor nem eldobjuk, hogy jaj, miket mond már rólam ez a Biblia, hát nem vagyok én ennyire rossz. De igen, tudunk ennyire rosszak lenni. De nem a Bibliára kell hallgatni, hanem akkor is a Bibliájuknak. Hogy kicsit jobban értsük az egész emberi természetet, az egész emberi hozzáállást, emlékezzünk vissza arra, hogy Kálvin János, a nagy reformátor mit mondott az ember szívéről, az ember lényegéről. Azt mondja, hogy az ember szíve egy olyan műhely, amely állandóan csak bárányokat gyárt. Állandóan bárányokat gyártó műhely az ember szíve. Kifejtve és általánosan mondva, az ember szíve és az ember természet, az ember lényege, az ember maga olyan, hogy szüntelenül képes az Isten ellen, az Istentől eltérően élni, gondolkodni, létezni. És ahelyett, hogy az egy Isten imádnánk, ahelyett mindenki, aki saját maga bálvány Istenét rakja össze, mint a lehetőt is gyermek. Ennek a irányzatnak csak egy zárójeles megjegyzés, ennek az irányzatnak és ennek a gondolkodásnak is megvan a elnevezésnek, hogy New Age. Mindenki kiveszi belőle a tanításunkból az, ami neki szimpatikus, ami neki tetszik. Ez jó, ezt beemeljük, az nem annyira jó, az nem tetszik, azt kihagyjuk, és úgy megalkotunk magunknak valamilyen Isten képet. Ez az Isten. Nem, ez egy bárány. Kár is erre is utal, hogy az ember szíve bárányokat, reáló bárányokat 420
ember nem mindig tudott lenni az Isten törvénye megtartásánál. Nem mindig sikerül úgy cselekednünk, ahogy szeretnénk. Sokszor bűnbelső, sokszor Isten ellen, vagy Istentől elkívülően hívjuk az életünket. És ez nem csak velünk van így. Nem csak velem, kedves testvérem, nem csak velem, hanem az ember ilyen. Ez az emberi természet. Ez a bűnös, megromlott emberi természet. És ezért szükséges a váltság, ezért szükséges a megváltás. Hogy ebből az állapotból az Isten tudja kiemelni, megváltani az embert. Persze gondolhatunk olyanokra, hogy kis váltság, meg közepes váltság, meg nagy váltság, hogy talán az is váltság. A kis váltság az volt az akaratyás számára, hogy most már végre újra beszélhetett, holnap nem tudok beszélni. Az egy ilyen kis váltság volt, hogy de jó, most már tudok. Lett egy közepes váltság is, hogy hát gyermeke született, és ugye elkezdte látni, hogy nevelkedett, meg hogy növekedett, hogy gyarapodott, hogy hát egyre szebb és ügyesebb és nagyobb és okosabb a fia. És lehet egy nagy váltság is, hogy látta azt, vagy megtudhatta azt, hogy milyen szolgálatra rendelte Keresztelő Jánosnak az Isten. Ugyanígy a mi életünkben is gondolhatnánk, hogy vannak kis váltságok, olyanok, hogy templomfelújítás befejezése, vagy a saját életünkben egy autó törlesztése, vagy egy lakás törlesztésének a befejezése, vagy egy lakásépítés. Lehet közepes váltságok, amikor jaj, megváltottunk, amikor egy komolyabb ügyétből mondjuk felépülünk, sikeres volt a ügyét és meggyógyulunk. Lehet egy nagy váltságok, amely azt mondhatnánk, hogy társan talál az ember, gyermeke születik, unokája születik. És ezek mégsem váltságok, mert nem alkalmatlan is váltság. Ezek áldások, jó dolgok, de a váltság az, hogy az Isten a legmélyebb, a legeltaszítottabb, a leginkább tőle távol levő állapotunkból is, a bűn legmélyebb állapotából is Jézus Krisztus által, az ő fia által megváltotta az ő népét. Áldotta az Úr Izrael Istene, hogy meglátogatta a népét és váltságot szerzett neki. Mert az Úr Jézus Krisztus meghalt a bűneinkért. Oly sokszor elmondjuk ezt az igényhirdetéseken is, vagy az alkalmakon is, az egyházi nyilatkozatoknál is ez esetleg benne lehet. Igen, Jézus Krisztus megváltott bennünket, de mit jelent ez? Azt jelenti, hogy annak ellenére, hogy ilyen feketére lefestett és ilyen szörnyűen leírt állapotunk és egész végig van, és mindig a minket szerető Isten ellen áldozunk, és ő ellen beszél, azt mondom az Úristen, hogy aki ő benne hisz, aki ő benne bízik, az ne vesszen el. Az maradjon meg, sőt, örök életre legyen. De János evangéliumában a 3. fejezet 16. versben ez így, hogy úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök életre legyen. Nem az a sorsunk feltétlenül, hogy elveszünk. Nem az a sorsunk, hogy itt a földi lényben valahogy élünk, vagy vegetálunk, és aztán utána mennyi volt. Hanem az, hogy az Isten örök dicsőséget, bűnbocsánatot, és az ő szeretetét készítette számunkra. Nem csak Izrael Istenünk, hanem a mi Istenünk, benne hívő Istenem. Ábrahám Izsák és Jákob Istenem, Izrael Istenem, a mi Istenünk. Áldott az Úr, Izrael Istenem, hogy
nem ingyen, nem olcsó kegyelem lesz, tehát nem azt mondjuk, hogy csak akciósan 10 forintos számba, hanem ingyen kegyelem. Egyszer-kétszer már talán próbáltam ezt fejtegetni, de most hadd mondjam újból, hogy mi a különbség az olcsó kegyelem és az ingyen kegyelem között. Mert első ránézésre szinonimának tűnnének egymással, hasonlóan vagy egymást helyettesítő kifejezések, hogy ingyen kegyelem vagy olcsó kegyelem. Az olcsó kegyelem az olyan lenne, hogy szóljuk mindenkinek, aki akarja, vagy aki nem annak is. Oda vehetünk, mint a könyvünket, a disznókat. Olcsó kegyelem, hát ez nem ér semmi. Hát ez olcsó, góbi. Ingyen kegyelem, az ajándékba kapott kegyelem. Az ingyen kegyelem, az Isten nekünk ajándékozza az ő fiát. És az, hogy ingyen van, ami számunkra Jézus Krisztusért, az nem azt jelenti, hogy nem drága, hanem pont azt jelenti, hogy azért kapjuk ingyen, mert olyan drága, hogy nem tudnánk megfizetni. Azért kapjuk ajándékba, mert máshogy nem kaphatjuk. Ez az Isten kegyelme, ez az Isten szeretete. Ezt készítette el számunkra ez a váltság, ez a váltság bűnben, hogy Jézus Krisztus fizette ki a mi bűneinkért, a mi gyarlóságainkért, a mi emberi természetünkért az árat, a Golgothai kereszten. Ezt profétálta meg Zakariásban, hogy áldott az Úr Izrael Isten, hogy meglátogatta népét és váltságot szerzett neki. Ez jelenti azt, hogy az Isten, ami elveszett a bűnesetben, azt visszaállították, hogy aki hiszükben az elveszett a jövőkre menjen. Áldott az Úr Isten. Felséges Istenünk, seregeknek Uram, világot teremtő Isten, és ami mennyei édeseken az Úr Jézus Krisztus által. Áldott az Úr Izrael Isten, áldott vagy Te, a mi Istenünk, hogy meglátogattad népet, az Ószövetségi és az Újszövetségi népeket is, és váltságot szereztél nekik. Megváltottál bennünket a mi bűneinkből, Jézus Krisztus váltság bűnével. És akkor lehet a miénk, hogyha elfogadjuk ezt az ajándékot, amelyet csak úgy tudunk elfogadni, hogyha minden mást félreteszünk, minden mást eldobunk, amikor csak ezt fogadjuk meg. Úgy tudjuk megélni, hogyha teljesen megtérünk. Ha a rossz irányba tartó és eddigi rossz életvitelünk és bűnös életünk után megtérünk Te hozzád. Ebben segíts bennünket. Ebben erősítsd a mi lelkünket, Uram Istenünk. Ebben légy mi velünk. Hogy megláthassuk, megérthessük, és szívünkbe fogadhassuk a Te ígéret. Szent lelkeddel, Te pusztíts bennünket, hogy meg is tartsuk mindezt. Fiadért, Jézus Krisztusért kérjük, hogy hallgass meg imádságunkat. Ő érte kérjük az ő nevében, hogy áld meg a híregi gyülekezetet is, minden tagjával nekünk. Most itt jelenlevőket, és itt lenni nem tudókat egyaránt. Áld meg bennünket, Urunk, hogy a Te szolgálatodban állhassunk. Áld meg bennünket, hogy véghez tud vinni a Te tervedet mi rajtunk. Akkor is, hogyha jó és áldásosnak tűnik, akkor is, hogy kicsit fájdalmas. Áldott az Úr Izrael Isten, hogy meglátogatta a népét, és váltságot szerzett neki. Amen. Ti tehát így imádkozzatok, mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved. Jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amit a mennyben, úgy a földön is. Minden
miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne védj minket kísértésben, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. A gyülekezet helyét elfoglalva énekelje a 471. számú dicséret első versét. A 471. számú dicséret első verset így kezdődik. Felváltjuk, drága Jézus rásztagadva. Délután 5 órakor, tehát 17 óra 00 perckor kezdődik itt a templomban istentisztelet. Az istentiszteleten Jakab Erikő fogja az Isten igéjét hirdetni. Hirdetem a jövő vasárnapi istentiszteletet is, amelyen az Úrnak szent asztalát megterítjük, az újból való hálaadás jegyében és a reformációra való emlékezésben is. Hirdetem előre, hogy november 11-én, ez vasárnap, a Kisköri Szószédcsere
Hadd olvassam fel a minket érintő gyülekezeteket és szolgálaterőket, vagy aki szeretne esetleg másik gyülekezetre elmenni, ott a lelkészsel tudjon elvinni oda, vagy tudja, hogy melyik lelkész volt végigállt a gyülekezetekben. Tarjánban a Márkus Dániel fogja Isten igényt hirdetni fél 9-től. Híregen itt a templomban Hegyei Mónika nagytiszteletű asszony, aki az Esperes úrnak most a beosztott lelkipásztora, Bajnán pedig Máté László Esperes úr hirdeti az igét. És ha valaki a saját lelkészét szeretné hallgatni, de megbetekintést szeretné egy másik gyülekezetben, akkor feleségem Kopányi Mostoron fogja hirdetni az igét, jó magam pedig Nasszájra megyek applikálni. Tehát ez november 11-e. Szomorú kötelességemnek teszek eleget, amikor a gyülekezet számára hirdetem azt, és elmondom azt, hogy az elmúlt héten, október 24-én utolsó földi útjára kísértük el néhai Heinz Imrét, aki 95 betöltött esztendő után adta vissza a lelkét teremtő urának, a mindenható Istennek. Énekeljük most el a 277. dicséret első versét. A 277. dicséret első versen így kezdődik. Gondviselő jó atyámmal, ó Jézus Istennek. Gondviselő jó Amikor pedig ez a romlandó romolhatatlanságba öltözik, és ez a halandó
második, harmadik és negyedik versét. A második vers így kezdődik. Lám a sárkány serbe tartva, szembe törni kész. Lám a sárkány serbe tartva, szembe törni kész. Jól vigyázz meg, aki elmond, testelke kész. Bízzatok meg Jézus előtt, ő a fővezér. Zengj ajkunk hozzá estünk, győzedelemért. Szóljanak, ő fellobogjon, győzelem híre.